Ne igen, erre, de... Nem sokat konyítok a horgászáshoz, de az bizonyos, hogy ez nem a legalkalmasabb időpont a süllőzésre. Ez tényleg nem a legalkalmasabb. A magyar horgászat az a jellemző, hogy nyári időben inkább a békés halakra horgászik, majd ilyen szeptember-október elteszi azokat a cágokat, amit nyáron használt, és akkor előveszi a süllő szereléseket. Bár azért nincs kizárva, hogy ilyenkor is esetleg lehet süllőt fogni, de ez tényleg nem a legalkalmasabb időpont. Mi a legtutibb tipp a süllőzéshez? Hát legtutibb tippet nem tudok mondani, azt viszont elárulom szívesen, hogy én hogy szoktam horgászni, illetve a szereléseket hogy szoktam csinálni. Ha lehet, akkor most be is mutatnám, jó? Tessék parancsolni. Pillanat. Hopp. Én azért szeretem a halat fűzni, a kis halat fűzni, mert egy dolgot biztos, hogy kiküszöbölök, hogy a rablóhal nem tudja levenni a horogról a halat. És ez egy nagyon fontos momentum a süllőhorgászatnál. Meg is mutatom, hogy csinálom. Tehát az, hogy fűzzem a halat, ahhoz oldani kell a horgot. A horgot egy előke rögzítővel tudom oldani. Ez először leveszem, és így megmutatnám, hogy a fej részénél fűzöm be a fűzőtűt, majd a farok részénél kijön. Van egy előke, így ezt áthúzom, hoppá, egy pillanat, és már is be van fűzve a hal. A nagy horgot, mert ilyenkor lehet használni nagy horgot, ez 1-0-ás horog, aki élt hozzá, ezt így be tudom a hal testébe rejteni. Majd fogom az előkerögzítőt, megnyomom, becsatolom, és gyakorlatilag így kész. Ez egyszerűen bravúros. Szám szerint nyilván nem lehet tudni, hogy mennyi süllő van a Balatonban, de gyakori hal? Gyakori hal, ahol én dolgozom egy horgásztaján Tihanyban, ott azt szoktam mondani a horgászoknak is, nem csak a süllőre, hanem a békés halakra, hogyha Balatonba beletesznek két halat, az egyiket mondjuk Keszthelyén, a másikat meg a Karattyán, az egy hét múlva az egyik hal biztos, hogy nálam van. Hadd ragadja meg az alkalmat, hogyha itt lehet, egy 15-20 perc ezelőtt telefonáltak a horgásztanyára, hogy egy barátom, nevezetesen Tuzai Jenő egy 8 kg 20 dekás pontyot fogott most például. Ez egy nagyon szép hal ilyen időben. Az ilyen időben az mit jelent? Hát mert ezt most délelőtt fogta. Tehát a ponty is általában, amikor ilyen napnyugta van és este elkövetkezik, vagy bekövetkezik, akkor tömegében lehet fogni. Tehát így most ritkább. Másfajta botot kell használni a süllőzéshez? Hát, hogyha nagyon egyszerűen és rövidre akarám zárni, akkor majdnem, hogy azt mondom, hogy a süllőhorgászatra minden bot jó, de ez talán mégsem igaz. Azt viszont biztosra veszem, hogyha a parton horgászunk, akkor lehet hosszabb bot, mint amit most látnak, amit én most bevetettem. Az egy 360-as bot. Hogyha viszont hajón vagy csónakba horgászunk, akkor sokkal egyszerűbbek, sokkal praktikusabbak a 240-es, a 270-es vagy maximum 3 méter hosszú botok, mert ezek az eszközök, a csónak meg a hajó az ugye gátolja a mozgásba a hosszabb botot. A Tihanyi természetvédelmi terület a szívecsücske. Miért? Így van. Én 27 éve dolgozom Tihanyban, és 1997-ben a Félsziget megkapta a Nemzeti Park titulusát, majd 2003-ban Európa diplomás terület lett. Az Európa diplomás terület ez azt jelenti, hogy olyan természeti értékekkel bír, amely más terület ezzel nem. Ha csak a legfontosabbakat mondom el, hogy ott van az őslevendulás, a gejzírkupok, a barlanglakások, a növények terén például az őszi, hát ezt mondjuk hagyjuk, ez most nem jut eszembe, vagy például a hüllők, vagy az állatok terén a zöldgyik, vagy a rovarok, illetve
igen, a lovagterént a Manna-Kabóca, akkor úgy hiszem, hogy ezek felsorolása az mindenképpen elősegítette ennek a hírnévnek a kiadását és a birtoklását. És túl ezen egyébként is csodaszép. Tihany, el is lovagolunk most oda.